Sziasztok! Én Sziszi vagyok, és ez itt a Hungarian with Sisi podcast magyarul tanulóknak. A mai részben van egy kedves vendégem is, Anikó, aki francia tanár. Az interjúnak az első részét már megnézhettétek az előző héten, amiben a franciákról alkotott sztereotípiákról beszélgettünk, most pedig a francia tanulás, illetve tanítás lesz a téma. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithCC. Most már egész sokat beszéltünk a sztereotípiákról, meg az emberekről, úgyhogy kicsit térjünk át a nyelvre, meg a tanításra. Volt egy olyan kérdésem, hogy mi a legnehezebb a francia tanulóknak, tehát azoknak, akik franciát tanulnak idegen nyelvként. Hát szerintem ezen nem is kellett sokáig gondolkodnom, már meg is van a válaszom. Abszolút a kiejtés szerintem, ami így elviszi a pálmát rögtön az elején. Mert aztán utána nyilván lesz még más nehézség, mert nehéz ott is szerintem az igeidőket, az igeidő egyeztetést megtanulni, a direct, indirect speech, meg ezeket. Szóval, hogyha ilyen nyelvtani dolgokra akarok rámutatni, de ez minden nyelvnél így van, viszont a kiejtésnél szerintem az elején, az a szűrő. Ha az elején attól megijedsz, és visszafordulsz, akkor fordulj is vissza, mert vagy inkább küzdjél meg azzal az oroszlánnal. Úgyhogy például én csináltam is egy olyan kiejtés minikurzust, ami 5 videóból áll, és egyenként olyan 15-20 percesek. Szerintem ezt más nyelvből ilyet nem tudsz csinálni, hogy 5 videón, negyed órán, 20 percen keresztül a kiejtésről beszélsz, mert igazából egy-két videóban meg lehet beszélni az angol kiejtést, vagy a spanyolt, vagy ilyeneket. Azon mosolyogtam, amikor láttam egy ilyen spanyol online kurzust, és akkor a kiejtés az első 10 percben beszéltek róla. Kíváncsi voltam, hogy mást fogsz mondani, mert nekem is ez lett volna a tippem, de akkor eltaláltam. És kiket tanítasz? Tehát magyarokat tanítasz, vagy bármilyen nemzetiségű embert tanítasz, aki nem tud franciául? Nem tanítok bármilyen nemzetiségűt, mert én magyarul tanítok. Szóval eleve olyan tud tanulni tőlem franciául, aki magyarul tud annyira, hogy érti, hogyha például valamit magyarra fordítok. Magyar közvetítő nyelvvel. Aha. Abszolút magyar a közvetítő nyelv, és ezt tudatosan csinálom így. Egyrészt azért, mert azért nem franciául tanítok, mert szerintem az elején, amikor kezdő valaki, és nálam főleg kezdők tanulnak, illetve újrakezdők, vagy bizonytalankodók, mert van olyan ugye, hogy én már azért tudok valamennyire, de alapdolgok kiestek, és az alapokat tanítom én, viszont ott nagyon nagy segítség egy olyan nyelv, amire támaszkodhatsz, és nagyon sok olyan van interneten, ahol angolul tanulhatsz franciát, ez tök jó, és én azt is mondom, hogy aki tud angolul, az csinálja azt, hogyha már jól tudsz angolul, akkor tanulj angolul franciát, de nagyon sok olyan magyar van, aki tényleg csak magyarul tud, és őnekik jelentek én megoldást. Úgyhogy volt már, aki szeretett volna nálam franciául tanulni, akár holland, vagy kik voltak még. Nagyon sok francia azt gondolja, hogy nálam angolul is lehet tanulni, mert akkor a kártyák biztos angolul vannak, és francia, de nem, mert én magyarul tanítok. Értem. Ja, és kik a tanulóim, ezt kérdezted, hát felnőttek, az fontos, mert egész másképp, más gondokkal küzd egy felnőtt, mint mondjuk egy 10 éves, pláne a kisgyerekek, egész másképp kell hozzájuk állni, és főleg olyan felnőttek, akik Franciaországban élnek, Svájcban, Belgiumban, de Magyarországon is, akik már megunták a hülye tanulási módszereket, meg a nyelvvizsgákat, meg nem tudom, ezeket az eredménytelen dolgokat, és főleg ők az én célközönségem, és a közösségem, úgy mondom. Ezt azért kérdeztem elsősorban, mert arra lennék kíváncsi, hogy van-e valamilyen logika szerinted, ami közös a magyar és a francia nyelvben, amivel tudsz nekik segíteni, vagy
Vagy semmi. Hát Nagyon nagyon más. mélyre kéne ásnom, igen. Nagyon Nagyon más. mélyre kéne ásnom, igen, nagyon-nagyon más szerintem, és ezért is látom a páromon is, hogyha bármit megkérdez magyarul, akkor semmihez nem tudja kapcsolni. Tehát nagyon-nagyon nehéz lehet azoknak is, akik francia anyanyelvvel magyarul tanulnak szerintem, mert első látásra logikai kapaszkodók nincsenek, és itt mondom azt, hogy ki kell tágítani az embernek a befogadó képességét és a nyitottságát, és azt mondani, hogy elengedem egy kicsit a saját anyanyelvem rendszerét, és megpróbálom csak inkább így befogadni. De az is lehet, hogy én olyan nagyon nem is kerestem sose ezt, mert egyszerűen egy másik nyelv az egy másik nyelv, és kész. Tehát én nem teszek fel olyan kérdéseket, hogy hallottam, nem tanultam soha németül, csak vannak az elváló igekötők, meg ilyenek. Ugye magyarban is vannak mondjuk, de hogy én ilyet nem kérdezek, hogy miért úgy van. Nem, vannak abszolút jó kérdések, viszont vannak olyan kérdések, ami szerintem csak frusztrációt okoz magának a tanulónak is, ami olyan szintű Abszolút. kérdés, hogy nem tudom, azt szoktam mindig példának mondani, hogy miért blue angolul a kék? Hát mert ezt a szót Igen. találta ki valaki egyszer, lehet, hogy van valami oka, biztos meg lehet nézni, hogy nyelvtörténetileg nem tudom, miért így alakult, mi az etimológiája, ezek érdekes dolgok, de szerintem fontos szem előtt tartani, hogy neked nyelvtanulóként ez fontos információ-e. Lehet érdekes, meg érdekelhet, meg utána nézhetsz, de hogy ezek a miértek nem biztos, hogy mindig előre visznek a tanulásban. Vannak azok a fajta miértek, amik igen, és vannak azok a fajta miértek, amik Igen. csak frusztrálnak, meg hátráltatnak, és néha el kell fogadni, hogy ez van. Nagyon egyetértek veled, Sziszi. Szerintem azt az energiát, amit arra fordítunk, hogy dühösködünk rajta, hogy hát én ezt nem értem, hogy miért, azt fordítsuk inkább egy ilyen kíváncsiskodó energiává, hogy jaj, de miért így van, nézzük már meg. Persze csak akkor, hogyha sok időd van, mert hogy amúgy ezek tényleg nem visznek előre. Meg kell tanulni jó kérdéseket feltenni a nyelvtanulásban. Uh-huh. Mert amúgy tényleg az van, hogy annyira sok idő a nyelvtanulás, hogy nagyon kevesen engedhetik meg maguknak azt a luxust, hogy napi 10 órát tanuljanak nyelvet, vagy 5 órát, vagy mit tudom én, és azt a kevés idő, amit rászánsz, azt jól tölts ki, és ne buta kérdésekkel, vagy fölösleges kérdésekkel, mert talán nem buta, de nincs értelme. Most itt a végén az lenne a kérésem hozzád, hogy mondj nekünk 3 tanácsot, mit tanácsolnál minden nyelvtanulónak? Hű, ez jó nehéz feladat, 3 tippet mondani, de megpróbálom. Lehet, hogy az első legfontosabb az az, hogy bízzon magában, mert meg tudja csinálni. És nagyon sok múlik azon, hogy ő hogy áll hozzá, mert így lehet önszugerálni magát, hogyha valaki mindig azt mondja, hogy én nekem ez nem megy, béna vagyok, én ehhez hülye vagyok, már megint elrontottam, akkor ez válik a részévé. Ha viszont azt mondja, hogy jó, most elrontottam, de nem baj, mert ez természetes része a tanulásnak, megnézem még egyszer, kimondom még egyszer, és egyszer csak menni fog, és így észreveszi azt, hogy hát én ezt meg tudom csinálni, szóval ezt a részt jó erősíteni szerintem. Lombkató is mondta egyébként, hogy a nyelvtanulásnak az egyik legfontosabb része az, hogy néha veregesd meg a válladat egy kicsit, és bízzál abban, hogy te erre képes vagy, és ez sokkal többet jelent, mint bármilyen módszer, vagy ilyen nyelvtanulási technikák, vagy ilyesmit, tehát hogy bízzon magában. Ezt tudnám mondani. És kicsit puskázok, mert én készültem erre, mert az a baj, hogy körülbelül 100 tippet tudnék mondani, ezt még tanulnom kell, hogy zanzásítsam, és a magadban való bízáshoz egy kis adalék, hogy nem tudod rosszul csinálni igazából, mert ha csinálod, akkor az fejlődni fog, akkor is, ha nem látod, és itt szeretem azt mondani, hogy na, nőtt már a hajam, na, nőtt már a hajam, és megkérdezem minden reggel a páromat, hogy na, nőtt már a hajam tegnaptól? Na, múlt hét óta látod, mennyit nőtt? És nem fogja látni, meg én se fogom látni, de közben a hajam az nő.
Úgyhogy szerintem a nyelvtudásra is így kell nézni, ez az egyik legfontosabb, hogy bízzon magában és a folyamatban, és csinálja. A másik az az, hogy olyan a nyelvtanulás, mint a biciklizés, ezt is nagyon szeretem mondani, és méghozzá azért, mert sok nyelvtanuló van úgy, hogy megnéz egy csomó videót, így felszívja magát, és akkor már úgy érzi, mintha tudná. Aztán, amikor ott van a szitu, hogy valamit meg kell érteni, akár hang alapján, vagy ilyenek, akkor meg így összeomlik, hogy jaj, elvesztem, nem tudtam követni, vagy túl nehéz, vagy túl béna vagyok, pedig nem értem, mert már a videókban olyan jól értettem, és hogy ez igazából olyan, mint hogy akárhány videót megnézhetsz a biciklizéstől, nem fogsz jobban biciklizni, mert kell az, hogy ugye eleinte baromi nehéz lehet, a gyerekeken látjuk, hogy fölül rá, de eldől, nem érzi, hogy kell. Viszont ez is olyan, hogyha egyszer rájössz, akkor utána már menni fog, és már nem tudod úgy csinálni, hogy ne menjen. Uh-huh. Mert Jó. ugye még ha ki is hagytam, most lehet, hogy én már 2-3 éve nem ültem biciklin, de nem gond, mert ha ráülök, akkor már menni fog, mert a nyelvtanulás is olyan kicsit, amit így a tested, az agyad rááll, a szád rááll, és ha újra visszakerülsz abba a szituba, és van gyakorlatod, akkor az menni fog. Lehet, hogy eleinte még az ember keresi az egyensúlyát, vagy egy másik terepen kell technikai gyakorlatot szerezni, vagy például, ha egy másik fajta biciklire ülsz rá, értsd, hogyha egy másik szituációba kerülsz nyelvtanulást illetően, amiben eddig még nem voltál, akkor ne ijedj meg, hanem csak tapasztald, engedd, hogy kitapasztald, hogy itt akkor hogyan működik a dolog. És ebből jön nekem a harmadik, amit javasolnék, az az, hogy tudni fogsz önállóan bicajozni, tehát hogy higgyél abban, hogy a nyelvtanulás is, mint a bicajozás, az megy önállóan, és nem kell, hogy az a tanár, aki az elején még tök jó volt, hogy ott állt melletted, ugye mondjuk a szülő a bicajozásnál, és tudjátok, van ez a gyerektologató rendszer, hogy tudod még tolni, meg ki van támasztva a bicikli, oké, de valljuk be, érdekes lenne, ha mondjuk 15 évesen is még úgy bicikliznél, hogy a két kis cuki kis támasz az ott billeg, meg fut utánad anyukád azzal a bottal, vagy minek mondják ezt, ilyen nyéllel. Nem tudom, minek mondják. Az, aha. Ja, és hát ugye ez kicsit ciki lenne. Tehát a tanár sem fog lobogó hajjal utánad futni évekig, az elején ott van segít, de keresd meg a te egyensúlyodat, tapasztald ki, ne ijedj meg tőle, csináld önállóan. Igazából ezek. Megvan a 3. Jaj, nagyon tetszett mindegyik. Én is szerintem órákat tudnék mind a 3-ról még beszélgetni veled, viszont most már sajnos letelt az időnk, úgyhogy szerintem nagyon szép végszó volt ez a 3 tanács, és a linkeket megtaláljátok Anikó Instagram oldalához és a honlapjához a leírásban, hogyha valaki franciát is tanul, és esetleg magyar, és nézni ezt a videót, de egyébként is magyarul tanulóknak is ajánlom az oldalát, mert sokszor magyarul posztol, úgyhogy érdekes lehet a nyelvtanulásról is olvasni ott. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy eljöttél, és nektek pedig köszönjük, hogy meghallgattatok minket.